Ez a rendezőnek mondhatni úgy, hogy a kettő és feledik filmje, mert ezelőtt egy egész estés játékfilmet és egy sketchfilmben egy epizódot rendezett. Én nem szeretnék most a személyéről sokat beszélni, annyit hadd tegyek itt hozzá, azt talán érdemes megjegyezni, hogy ugye ez az ő filmművészetének az első darabja, tehát mondhatnánk ugye a zenei mintára, hogy ez az Opus 1-es Jancsó film, még akkor is, hogyha mondjuk így a kettő is feledik. És ekkor a rendező 42. évében van, ha jól számolom. Tehát, hogy ugye egy nagy klasszikus alkotó, egy hatalmas életművel, és viszonylag mondhatni érett korában készíti el az első játékfilmjét. A mai bevezetőben két dolgot szeretnék érinteni az oldás és kötés kapcsán. Az egyik az természetesen Jancsó életművéhez kapcsolódóan az, hogy milyen módon ismerhető fel ebben a filmben, ha felismerhető, az ő későbbi, a következő filmekben nagyon jellegzetessé vált modernista stílusa. A másik, és nyilván ez a két gondolat szorosan összefügg, hogy ennek a filmnek mi a helye a magyar film történetében, nevezetesen a 60-as évek magyar új hullámában. 1963 ennek az irányzatnak a kezdő éve. Az oldás és kötést, és még mellette néhány filmet szoktak első filmként emlegetni, amely elindítja ezt az új irányzatot. Talán az oldás és kötés mellett a másik ilyen nyitó film, amit itt szintén valamikor láthatta, Gál István Sodrásban című munkája. Ez a 63-as év, ez nagyon fontos, ugye szorosan kapcsolódik a magyar politikai helyzethez is, ugye ekkortól a konszolidáció korszaka elindul, és ebben nagyon nagy szerepe van a filmnek is, ez oda-visszaható folyamat, ugye a viszonylag szabadabb légkör kedvez annak, hogy a filmművészet terén valóban egy az európai modernizmushoz mérhető stílus megújulás történjen. Másfelől viszont ezek a filmek hát végül is bizonyos szempontból, vagy bizonyos határokon belül kétségtelenül legitimálják ennek a korszaknak a kultúrpolitikáját, és nemzetközileg is bizonyítják, hogy itt hát élni is lehet, és még jó filmeket is lehet készíteni. Ez az egymásra utaltság ennek a korszaknak, és ez lényegében egészen a 89-es évig tart, egy nagyon jellegzetes kultúrpolitikai közege. Az oldás és kötésnek a témája szintén egy nagyon akkor aktuális és nagyon jellegzetes, a korban több filmben megjelenő társadalmi helyzetet ír le, méghozzá az úgynevezett első generációs értelmiségieknek a válságát. Tehát egy olyan korjelenségről van szó, amelyben, és ez egy nagyon fontos új szempont, ha nem is vadonatúj, de ugye még a szocialista realizmus béklyóit eloldani kívánó filmesek erre nagyon-nagyon nagy hangsúlyt tettek, nevezetesen, hogy a társadalmi, politikai, történelmi témát azt megpróbálták nagyon személyessé, szubjektívé, sőt, mi több, a 60-as évek modernizmusában már kifejezetten majdhogy nem filozófiai problematikává tenni, nevezetesen egyfajta egzisztencialista kérdés felvetést megfogalmazni abban a közegben, amiben ezek az emberek élnek. Ugye ez egy kortársi történet, jelen idejű történet, ez Jancsó esetében külön kiemelendő, mert ezt követően 24 évig nem csinál jelen idejű filmet, csak történelmit. Egy olasz kivétel van, amit Olaszországban forgat. Mi ez a társadalmi helyzet, amiben ez a film készül, illetve amiről próbál szólni? Egy generációs konfliktusról van szó, hogy a film főhőse egy olyan középkorú értelmiségi, aki a 45, illetve a 48 utáni óriási társadalmi változásoknak köszönhetően iszonyú nagy utat jár be. Ezt az utat itt szó szerint és vizuálisan is látni fogjuk, tehát a puszta világából egy ilyen mérhetetlenül felgyorsult modernista változáson keresztül bekerül a fővárosba, és ott egy magas pozíciójú értelmiségi státust vív ki, nem csak orvos, hanem még ráadásul ugye kiderül az is, hogy egyetemen is oktat. Most ennek a nemzedéki útnak a megtétele az egy nagyon nagy kihívás minden egyes egyénnel szemben. A mai kor talán ritkán produkál ilyen léptékű és ilyen gyorsaságú változást az egyén életébe, amit úgy kell elképzelni, hogy a legegyszerűbb életkörülményektől, tehát onnantól kezdve, hogy olyan helyen élek, ahol nem hogy WC nincs, hanem a víz nincs bevezetve, jutok el odáig, hogy a legkorszerűbb, a kor
modernista technológiáját képviselő dolgok ott vannak mellettem. Ezért fontos például, hogy itt a főhős ugye egy autóvásárlásán is gondolkodik. Tehát, hogy ez hirtelen megteremtődött számára. A film ugye egyfelől arról szól, és ez volna talán egy picit az absztraktabb, elvontabb rétege, hogy ezt az utat hogy lehet, mondhatnám kicsit frivolan, józan ésszel kibírni. Tudjuk, nem mindenkinek sikerült. Ennek a kornak jellegzetes hát tünete az a sok-sok áldozat, aki ezt a fajta tempót az életmód változásában nem bírta ezt a nyomást. És ebből személyes tragédiák születnek, az alkoholizmustól az öngyilkosságig. Sok film körüli ember is sajnos erre a sorsra jut. Tehát van ebben egy nagyon mély, benső, személyes krízis. Ugyanakkor abban a korban, amiben vagyunk, és akkor itt osztunk-szorzunk, ugye az kijön az eredmény, hogy egy 63-ban beérkezett körülbelül 35-40 éves értelmiségi, az mikor született, hogy milyen korban nőtt fel, mikor vált érett emberré, és mikor élte meg az első nagy válságát az életének. És nem könnyű, vagy nem pontosabban könnyű kiszámolni, hogy ezek a magyar történelem félmúltjának, közelmúltjának sorsfordító eseményei. A II. Világháború, a vészkorszak, az 50-es évek és 1956. Ezeken mennek végig ezek a szereplők, és itt különösen fontos az 50-es évek, ugye a fényes szelek időszaka, ami éppen az elmaradottabb környezetből valóban ez nagyon nagy teljesítmény volt annak a politikának, bármit gondoljunk róla, hogy kiemelte a tehetségeket, lehetőséget biztosított a tanulásukra, és arra, hogy ezt a bizonyos utat megtegyék. Nos, azzal szembesülni, miben hittünk mi az 50-es években, mivé lett az ugye a Rákosi korszak hatására, milyen dilemma elé kerültünk 1956-ban, hogy döntöttünk, és mi van velünk most a 60-as évek jelenében, amely akkor is érződött, ma már ezt ugye pontosabban tudjuk, hogy nem volt más, mint magának a felejtésnek, a kompromisszumnak, a belenyugvásnak az időszaka. Ami nem egy drámai esemény, hanem jóval inkább az elfolytásoknak és az ellehetetlenüléseknek, a rossz kedvnek egy ilyen unheilig időszaka, amikor rosszul érzem magam a bőrömben, valami baj van, de már nem is annyira kiélezett ez a konfliktus, ugye éppen ez a egyfelől nyilván jó vonása a konszolidációnak, mert nem szeretünk vértontani és harcolni a barikádokon, de egy picit ugye a negatív oldala is megvan ennek, hogy akkor ezek a kompromisszumok, ezek sok mindent a szőnyeg alá söpörnek, és valahol ott a lélekben, vagy éppen az egzisztencia működésében okoznak válságot, problémákat, ilyesfajta működési zavarokat. Az oldás és kötés egy ilyenfajta úgymond működési zavart követ nyomon, amikor a főhős szembesül ezzel, méghozzá nagyon ugye szép motivummal, a tradíció elvesztésével. Egy idős orvos példája eszébe juttatja a saját múltját, a saját tradícióját, visszamegy a gyökerekhez, meglátogatja édesapját vidéken, ekkor látjuk azt, hogy ő honnan, hova jutott, és ugye a végén azzal kell számot vetnie, hogy az a tradíció már ott marad, számára egyfajta emlék, hagyomány, de tovább kell lépnie, folytatni kell az útját ennek a tradíciónak úgymond a megerősítő támogatásával. Valamilyen módon ebbe a képletbe illeszkedik ennek a filmnek a gondolatisága, ami tehát a 60-as évek új hullámában nagyon sok filmben, számos filmben megjelenik, ahol ezt a fajta generációs krízist, első generációs értelmiségi válságot járják körül az alkotók. Itt Gál Istvántól, Sára Sándoron keresztül, Szabó Istvánig nagyon sok példát, Zolnai Pál filmjéig lehet hozni ebből a korszakból. A másik kérdés Jancsó stílusával kapcsolatos, hogy itt vajon látszik-e már valami abból a fajta jancsói stílusból, ami őt ugye a modernizmus egyik meghatározó szereplőjévé teszi az európai filmművészet színpadán. Ilyen szempontból az Oldás és kötés egy nagyon különös film.
Aki látott későbbi Jancsó filmet, ugye a következő az Így jöttem, aztán Szegény legények, Csillagosok, Katonák, stb., az tudja, hogy igazán ezekhez a filmekhez, mondjuk paradigmatikusan a Szegény legényekhez kapcsolódik az igazi jancsói paraboláknak a világa, ugye a jellegzetes pusztai környezet, és hát ezek az absztrakt mozgásokkal bemutatott helyzetek. Az Oldás és kötés ehhez képest egy lélektani realista film, budapesti környezet, felismerhető helyszínek, stb. Most ezen a téren nagyon-nagyon izgalmas, és talán erre majd inkább a filmet követő beszélgetésen lesz mód, erről akkor lesz mód részletesebben beszélni, amire szeretettel várok tehát mindenkit, hogy vajon megjelenik-e, hol jelenik meg, hogyan jelenik meg az a fajta jellegzetes jancsói vizuális, parabolikus látásmód, amely a későbbi modernista filmjeiben már egyértelműen meghatározóvá válik. Ez tehát ilyen szempontból egy átmenetet képez. Ennek a filmnek még nagyon erős a kötődése a korabeli európai modernista szerzőköz, tehát még nem igazán, tehát valahogy úgy mondhatnám, hogy itt még Jancsó szerzőisége születőfélben van, és inkább más európai szerzőket követ. Legtöbbször Antonionit szokták emlegetni, hogy az ő hatása érezhető, főleg a filmnek a középső egységében, amikor főhősünk Budapest értelmiségi közegében bolyong, és keresi önmagát, van egy ilyen eléggé enigmatikusan elmesélt szerelmi konfliktus. Itt valóban sokszor kísért ez a fajta, ugye a szinkronban, tehát ezekben az években készült Antonioni úgynevezett elidegenedés tetralógiájával az Oldás és kötésnek. Ebből a szempontból az is nagyon különös, hogy ez a film nagyon ritka, tehát itt Jancsó aztán ugye Hernádi Gyulával közösen írja a forgatókönyveket, illetve rendezik a filmeket, tehát a Hernádi forgatókönyvekből készülnek a későbbi Jancsó filmek. Ez tulajdonképpen egy adaptáció, egy Lengyel József novellának az adaptációja, amit viszont Hernádi Gyula ír már, mint a forgatókönyvet, aki ekkor Indexen van, nem adják ki az első kisregényét, és emiatt nem szerepel a főcímen sem, tehát nem lehetett őt kiírni a főcímre. Felbukkan a vásznon Hernádi Gyula is, mert van egy jelenet, ahol írók asztaltársasága között játszódik a szituációt. Egyébként sok korabeli ismert író van jelen, és véletőleg a saját hát akkori vitáikat folytatják le a kamera előtt. Tehát egy novella adaptációjáról van szó. Ha netán valaki elolvassa, akkor látni fogja, hogy ugyanez a cím egyébként, hogy a filmnek az első és az utolsó egysége kötődik ehhez a novellához, tehát a film elején a kórházi jelenet, a végén pedig az orvos hazalátogat az édesapjához. A kettő között, amit látunk, ez a bizonyos értelmiségi bolyongás a fővárosban, az úgymond eredeti forgatókönyv, és Jancsónak ez a bizonyos antonionis modernizmusa ezekben a képsorokban alakul ki. Hogy hol születik meg, vagy hol válik láthatóvá az ő sajátos szerzői kézjegye, hol villannak föl ezek a képek, arról tehát majd szeretném önöket megkérdezni. Minden esetre érdemes ezt figyelni, mert nagyon plastikusan megragadható majd, hogy nem az a pillanat, ahol ez tetten érhető. Befejezésképpen még egy motívum, ami szintén itt jelenik meg először, és aztán majdhogy nem végigkíséri Jancsó Miklósnak az egész pályáját, és ezt azért szeretném elmondani, hogy biztos, hogy nagyon szerényen ezt elutasítaná, de én merem ezt hangosan kimondani, hogy ebben a filmben megjelenik szintén csak egy utalásként, motívumként, a főhősnek a tradíció keresésében és ugye a tradíció beépítése, de tovább lépésének a szükségessége ezt próbálja összerakni. Ebben az egészben ezt, mint egy, nem tudom, metaforikusan keretbe foglaló módon, ott van a Bartóki hagyomány. Ugye a film utolsó jelenetében megszólal a kantáta profána, az autórádióból véletlenül éppen az megy, méghozzá Bartók hangján. Most ez ugye, ez nyilvánvalóan szinte egy ilyen arszpolitikai szerű kijelentés, hogy a bartóki hagyományok követése. Jancsó később nagyon sok filmjében használ különböző Bartók zenéket, néhány filmjének a címéül Bartók művek címét választja, Allegro Barbaro például, vagy Magyar Rapszódia, az lehet, hogy Liszt. Szóval sok ez a, nagyon-nagyon sok bartóki motivum van a művészetében, és azt gondolom, hogy Jancsó, ez az, amit talán egy nagyon erős kijelentés, de vállalom érte a felelősséget, hogy amit Bartók a népzene modernizálása, tehát ugye egy korszerű zenei formába történő átültetése révén csinál, valahol Jancsó tudja azt a filmben megtenni, nevezetesen, hogy a magyar
tájnak, a magyar nemzeti kultúrának, a magyar hagyományoknak egy olymódú felhasználását, ami be tud csatornázódni a modernista filmnyelvbe, és valami teljesen eredetit és újszerűt tud létrehozni, de oly módon, hogy ahogy Bartoknál hallom benne, akár az erdélyi népdalok motivumát, Jancsónál pedig látom benne azt a világot, amiben élünk. Hogy ez a világ hol, hogyan jelenik meg az oldás és kötésben, ami még egyszer mondom, hogy itt még nem dominál, csak egyfajta előjelként felbukkan, arról talán majd kicsit részletesebben beszélhetünk a film után, illetve hát bármiről, ami eszükbe jut erről a munkáról, úgyhogy tartalmas időtöltést hozzá.